Hölgyeim és uraim! Ladies and gentlemen, A Versatility. the versatility. Kellett egy zenekar egy fellépéshez. Azt tűnt fel, hogy nagyon elegánsak, nagyon csinosak, divatosak, nagyon sokféle zenét játszottak. Én azt vettem észre, hogy a repertoárjuk nagyon szépen követi azt a fajta változást, amire a világnak is, illetve a zenét hallgató embereknek szükségük van és volt. Can't help falling in love with you. Egy megható és egy bensőséges élmény. Nekem ők a sztárok. Jobb érzés nem kell egy szülőnek, amikor a gyerekeit látja, hogy ilyen örömet tudnak okozni másoknak. Közel 30 éve dolgozom, mint rendezvényszervező, és nagyon fontos manapság azt, hogy emberileg ki milyen, imádok velük dolgozni. És éppen ezért nem tudok bennük csalódni, igényes és hiteles, amit csinálnak. Hihetetlenül széles az ő repertoárjuk. Azt gondolom, hogy rockitól, romantikus zenéig, a lakodalmasig mindenben tökéletesen helyt tudtak állni, amire azt gondolom, hogy egy ilyen nagy társaságnak, amit egy esküvő vagy egy lakodalom megmozgatóra szüksége van. Párnak nagyon fontos az, hogy ne csak egy szakmai anyagot kapjanak, hanem egy ráhangolódott, teljes együttműködést, úgymond. Az igényességnek mindig van helye, azt is mondhatnám, hogy ez egy minta volna, hogy hát így kellene, valahogy így kellene ehhez hozzáállni. Ők ezt még a mai napig tudják szívből csinálni, és ezt csodálom is, mert én lehet, hogy nem tudnám.
Azért jó hallgatni szerintem, mert több zenei stílust is képviselnek. Olyan emberek is, akik más-más stílusokat szeretnek, azok is tudják őket hallgatni, és szeretik őket hallgatni, mert jó. Amit a rádióban, a tévében, a médiában, a bárhol hallunk, az soha nem lehet olyan minket megérintő zenei közeg, amit az élőzene tud. And though I make mistakes, I'll never break your heart. I swear by the moon and the stars in the sky, I'll be there. I swear like a shadow that's by your side, I'll be there. Amit ők tudnak ketten, abba találhat egy gyerek, egy horombéli, meg ha sajnos már nem él, de ha él a nagypapám, akkor ő is örömet. Na, ezt tudják kevesen. Már nem álmodom valótlan időkről, kezedben tudhatom. Nappali fény szelíden süt le rám, s veled hiszem. S veled hiszem. S veled hiszem.